Sziasztok! Tananyagot készítek a franciász.hu-ra, és gondoltam, hogy akkor miért ne csináljak egy live-ot is közben, hát ha valakinek tetszik a felolvasás, és el is indítom. Nem nagyon fogok közben dumálni. Sziasztok, bonsoir, jó estét! Tananyagot készítek, és gondoltam, hogy közben elindítok egy live-ot, hát ha valakit érdekel. A Kis Herceg 14. fejezetét fogom olvasni franciául. Ezt rögzíteni is fogom, mert a franciász.hu-ra felszoktam tenni ilyen podcastek formájában, és hát, hogyha franciás vagy és van kedved, akkor hallgasd velem. Vagyis hát hallgasd, ahogy én csinálom. Szóval az a lényeg, hogy most dolgozom. Hogyha van esetleg kérdésetek, közben nyugodtan betehetitek kommentbe, és időnként ránézek, és válaszolni fogok. De most kezdem mindjárt a felolvasást, és indítom a felvételt. Jövő, de izgulok. Oké. Felvétel visszavonása. Salut, ça va? Na, elérkeztünk a Kis Herceg 14. fejezetéhez, és olvassuk akkor együtt, jó? Chapitre 14. Sziasztok, hogy vagytok? Látom, hogy vagytok már néhányan, és elmondom még egyszer, hogy a Kis Herceget fogom felolvasni, közben rögzítem a tananyagot franciául, jó? Úgyhogy ha érdekes, nem tudom mennyire érdekes, csak gondoltam, hogy elindítok egy élőt közben, és kezdtem a felolvasást. Ez az egyébként, amikor a lámpagyújtogatóval találkozik a Kis Herceg, nem tudom, hogy ismeritek-e. Hol is van, én legutóbb kreol nyelven is megvettem. Amúgy legelőször még gimiben olvastam el franciául, nem, először angolul, aztán franciául, és csak ezután olvastam magyarul a Kis Herceget, és tök poén. Amúgy üdv innen Martinique szigetéről, azért van nálam még világos. Itt közben ilyen üzeneteket írkál nekem a TikTok, amiket nem nagyon értek. Mert mondjuk meghívhatnám a Réka Sailinget együtt élőzni, de most maradok inkább így. Szóval nézzük a lámpagyújtogató sztoriát, jó? Lassan fogom olvasni, mert ez egy olyan verzió, ahol lehet velem együtt olvasni, ilyen shadowing technikával. Oké. Szóval, on y va. La 5e planète était très curieuse. C'était la plus petite de toutes. Il y avait là juste assez de place pour loger un réverbère et un allumeur de réverbère. Le petit prince ne parvenait pas à s'expliquer à quoi pouvait servir quelque part dans le ciel, sur une planète sans maison ni population, un réverbère et un allumeur de réverbère. Na most letekerek egy kicsit, közben itt kint óbégatnak az utcán, nagyon szuper. De amúgy itt nem lehet becsukni az ablakokat, mert ilyen hogy hívják, ilyen klejjettek vannak, franciául ezt úgy hívják, amit tudsz így állítani, és akkor ilyen kis spatulák így bezáródnak. Viszont, hogyha bezárod, akkor meg úgy süvít a szél, ami itt ugye mindig van, mint hogyha az északi sarkon lennél, és ez így behallatszik a felvételbe is. Úgyhogy inkább az hallatszik be a felvételbe, hogy itt jönnek-mennek közben az emberek. Na, nézzük akkor tovább. Eddig hogy tudtátok követni? Coucou Zsuzsi! Salut, bonsoir, ça va? Na, szóval olvasom akkor tovább a lámpagyújtogatónak a sztoriát, jó? Vagyis hát azt, amikor azzal találkozik a Kis Herceg. Mert hogy én így dolgozom, hogy ilyen podcasteket készítek, tök jó meló, amúgy imádom. Ezt a részét imádom a legjobban. Oké. Cependant, il se dit en lui-même: peut-être bien que cet homme est absurde. Cependant, il est moins absurde que le roi, que le vaniteux, que le businessman et que le buveur. Au moins, son travail a-t-il un sens. Quand il allume son réverbère, c'est comme s'il faisait naître une étoile de plus ou une fleur.
Quand il éteint son réverbère, ça endort la fleur ou l'étoile. És kikapcsolom, mert itt pofáznak az ablak alatt. Úgy nagyon vicces innen tananyagot készíteni, mert mindig van valami zaj. Itt Martinikon azt kell tudni, hogy hát ugye reggel 6-tól este 6-ig vannak a nappalok, és akkor egyébként besötétedik, úgyhogy hát nem sokára be fog sötétedni, annak ellenére, hogy itt most 4:30 van, de hát mindig kint vannak az emberek, emiatt mindig van valami zaj. Oké, de mindjárt folytatom, hogyha elmentek innen az ablak alatt. Szóval ilyenkor leszoktam állítani, megvárom, amíg elhúznak, de valamikor itt dumálnak. Jó van, menjetek haza! Oké. És akkor megnézem, ott tartottam, hogy... Andor la fleur ou l'étoile. Andor la fleur ou l'étoile. Ok. C'est une occupation très jolie. C'est véritablement utile puisque c'est joli. Lorsqu'il aborda la planète, il salua respectueusement l'allumeur. Bonjour, pourquoi viens-tu d'éteindre ton réverbère? C'est la consigne, répondit l'allumeur. Bonjour. Qu'est-ce que la consigne? C'est d'éteindre mon réverbère. Bonsoir. Et il ralluma. Oh, itt kihagytam egy részt, ezt kitörlöm, és újra veszem, mert az van, hogy et il le ralluma. Ok. Et il le ralluma. Mais pourquoi viens-tu de le rallumer? C'est la consigne, répondit l'allumeur. Je ne comprends pas, dit le petit prince. Il n'y a rien à comprendre, dit l'allumeur. La consigne, c'est la consigne. Bonjour. Et il éteignit son réverbère. Puis il s'épongea le front avec un mouchoir à carreaux rouges. Je fais là un métier terrible. C'était raisonnable autrefois. J'éteignais le matin et j'allumais le soir. J'avais le reste du jour pour me reposer et le reste de la nuit pour dormir. Et depuis cette époque, la consigne a changé. La consigne n'a pas changé, dit l'allumeur. C'est bien là le drame. La planète, d'année en année, a tourné de plus en plus vite et la consigne n'a pas changé. Alors, dit le petit prince, alors maintenant qu'elle fait un tour par minute, je n'ai plus un Na, ilyeneket szoktam csinálni, de amúgy szétélvezem magam. Szóval ezzel is... Par minute, yeah. Je n'ai plus un Ezzel is azt szeretném népszerűsíteni, hogy tök jó dolog hibázni, és nem kell befosni tőle, mert nagyon-nagyon sok tanuló így rettegbe fél attól, hogy hibázik. De tök természetes, hogy belebotlik a nyelvünknek, hogy hibákat csinálunk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az én küldetésem az abban is van, hogy felszabadítani a nyelvtanulókat, hogy tök jó dolog, hát el kell rontani, aztán utána ki kell javítani, és menni kell tovább. Qu'elle fait un tour par minute. Oké, ott tartottam, qu'elle fait un tour par minute. Mindjárt megkeresem a szövegből, hogy hol a fenében vagyok. Várjál. Hol? Nézzük. Qu'elle fait un... Hol tartottam? Consigne n'a pas changé. Oké. Ja, igen, itt van. Alors maintenant qu'elle fait un tour par minute, je n'ai plus une seconde de repos. Je n'ai plus une seconde de repos. Oké. Még egyszer. Qu'elle fait un tour par minute. Oké. Már megint jól tartok.
Nem igaz. Ja, igen, oké. Okay. Je n'ai plus une seconde de repos. J'allume et j'éteins une fois par minute. Ça, c'est drôle. Les jours chez toi durent 1 minute. Ce n'est pas drôle du tout, dit l'allumeur. Ça fait déjà 1 mois que nous parlons ensemble. 1 mois? Oui, 30 minutes, 30 jours. Bonsoir. Et il ralluma son réverbère. Le petit prince le regarda et il aima cette allumeur qui était tellement fidèle à la consigne. Il se souvint des couchers de soleil que lui-même allait autrefois chercher en tirant sa chaise. Il voulut aider son ami. Tu sais, je connais un moyen de te reposer quand tu voudras. Je veux toujours, dit l'allumeur, car on... Rafael közben kint trombitál, fújja az orrát, és ilyenkor így eltöreli a figyelmemet. Oké, megint kitörlöm. Szóval egy ilyen van, amikor tök simán lemegy egy felvétel, tök ügyesen felveszem, de valamikor 1000 dolog megszakítja, kívülről is, belülről is, mármint úgy értem, hogy akár a lakásból, vagy kintről jön valami. Szóval így halad a kis munka. Je veux toujours, dit l'allumeur, ott tartok. Nem nagyon uncsi így hallgatni? 3-an vagytok, tök jó. Írjatok nyugodtan, majd közben megnézem, vagyis hát amikor szünetet tartok, csak próbálok koncentrálni, mert ebből felvétel lesz, szóval ebből fognak a franciázók tanulni. Ott tartottam, hogy még egyszer. Je veux toujours, dit l'allumeur. Oui, je veux toujours, dit l'allumeur. Mert hogy ő mindig aludni szeretne. Ja, igen, itt volt, kicsit följebb. Je veux toujours, dit l'allumeur. Car on peut être à la fois fidèle et paresseux. Oké, innen megyünk tovább. Car on peut être à la fois fidèle et paresseux. Le petit prince poursuivit. Ta planète est tellement petite que tu en fais le tour en 3 enjambées. Tu n'as qu'à marcher assez lentement pour rester toujours au soleil. Quand tu voudras te reposer, tu marcheras. És még egy autót indítottak el. Ilyenkor ki szoktam törölni azt a részt, és akkor újra csinálom. Tu marcheras. Egyébként ilyen szempontból baromi nehéz, mert nekem otthon, Magyarországon volt egy tök jó. Azt mondta Zsuzsi, hogy nem uncsi. Oké, jó, van, örülök. Na, hát te ugye kicsit betekintetsz a kulisszák mögében, aztán te ezt meg fogod találni, amint fölteszem, hát lehet, hogy még most fölteszem ezt a hanganyagot. Attól függ, mert ilyenkor azért át szoktam hallgatni, és ki szoktam vágni belőle olyan részt, hogyha van esetleg. Néha van, hogy ugye rosszul olvasom, és ezért visszahallgatom, akkor azt kijavítom, meg szoktam vágni, hogyha túl sok ilyen üres rész van benne. Tehát van egy kis szerkesztés rajta, de nagyon minimális, mert van, amikor úgy, ahogy van, megy, hiszen ugye te, aki velem tanulsz, Zsuzsi, te tudod is, hogy nem szoktam így agyon kozmetikázni, hanem ilyen nagyon életszagú szokott lenni, úgyhogy néha bele is beszélek, néha elmondom, hogy már tökre elfáradtam, azért is rontom el, de ezért is nevezem őket podcasteknek, mert ezek nem ilyen hanganyagok, ilyen száraz hanganyagok, amikor ilyen stúdiókörülmények között így fölveszik, és akkor ugye az egy ilyen tök steril valami, hanem ettől pont olyan érzésem van nekem is, meg neked is talán tanulónak, hogy ott vagyok, és most mondom ezt az egészet. Szóval én így készítem ezeket a tananyagokat, és megmondom őszintén, hogy nagyon-nagyon szeretem csinálni, és én élvezem, hogy ilyenek, és azt is élvezem, hogy most már kezdik élvezni a tanulók is a velem tanulást, mert eleinte sokan úgy voltak vele, hogy hát ez azért nagyon fura. De most már egyre több olyan visszajelzést kapok, hogy eleinte fura volt, de most már bírják.
főleg a kivesézős podcastet, ahol ugye el szoktam magyarázni a háttérinfókat, mert ezután készül egy fordítós is, ahol így lassanként fordítom, tehát kis részenként. Hogyha szeretnétek, akkor készítek majd abból is, és hát ezt leginkább így élőben tudom megosztani, mert videót készíteni, ezek nagyon-nagyon hosszú videók, mert 15 perces lett például az egyik, ami ilyen hosszabb, de aztán csináltam pedig videót, majd azt lehet, hogy holnap fogom publikálni melyikből? Szerintem a Bűvörből, most nem tudom, hirtelen valamelyik részt fölvettem, és annak a fordítását is, és azt így majd közzéteszem. És azért is csinálom ezt, hogy egy picit látszon, hogy készülnek ezek a tananyagok. Na, de az a lényeg, hogy mindjárt megyek tovább, mert itt, hogyha szétdumálom magam, akkor kiesek belőle teljesen. Tu marcheras. Oké, tehát ott tartottam. Tu voudras te reposer. Tu marcheras. Tu voudras te reposer, tu marcheras. És akkor igen, itt van. Jó, megtaláltam. Te reposer. Tu marcheras. Et le jour durera aussi longtemps que tu voudras. Ça ne m'avance pas à grande chose, dit l'allumeur. Ce que j'aime dans la vie, c'est dormir. Ce n'est pas de chance, dit le petit prince. Ce n'est pas de chance, dit l'allumeur. Bonjour. Et il éteignit son réverbère. Celui-là, se dit le petit prince, tandis qu'il poursuivait plus loin son voyage. Celui-là serait méprisé par tous les autres, par le roi, par le vaniteux, par le buveur. Bakker, ilyenkor rájövök, hogy szerintem túl gyorsan olvastam. És ilyenkor visszamegyek, mert ilyenkor így elengedem magam, és akkor la, így olvasok. Et le jour durera aussi longtemps que tu voudras. Hát szerintem ezt újra veszem, mert szerintem túl gyors lett, és ugye az a lényege ennek az olvasvelemnek, hogy lassabb legyen, és hogy tudjon velem jönni a tanuló, de hogyha ugye így bla, ilyen örömolvasást tartok, akkor szegény tanulót elhagyom a kanyarba, és nem tud velem jönni. Úgyhogy most ezt újra veszem. Tu marcheras. Oké. Tehát tényleg az van, hogy azért így ilyen szempontból koncentráltnak kell lenni, mert én végig belegondolok abba, hogy ez használható legyen a diáknak. Tu marcheras, és most visszamegyek. Oké, ott voltam. Et le jour durera aussi longtemps que tu voudras. Ça ne m'avance pas à grande chose, dit l'allumeur. Ce que j'aime dans la vie, c'est dormir. Ce n'est pas de chance, dit le petit prince. Ce n'est pas de chance, dit l'allumeur. Bonjour. Et il éteignit son réverbère. Celui-là, se dit le petit prince, tandis qu'il poursuivait. Tandis qu'il porte. Oké, tehát innen kitöröljük. Le petit prince. Tandis qu'il poursuivait plus loin son voyage, celui-là serait méprisé par tous les autres, par le roi, par le vaniteux, par le buveur, par le businessman. Cependant, c'est le seul qui ne me paraisse pas ridicule. C'est peut-être parce qu'il s'occupe d'autre chose que de soi-même. Il eut un soupir de regret et se dit encore, celui-là est le seul dont j'eusse pu faire mon ami. Mais sa planète est vraiment trop petite. Il n'y a pas de place pour deux. Ce que le petit prince n'osait pas s'avouer, c'est qu'il regrettait cette planète bénie. Bleh, ezt nagyon bénán olvastam.
Szóval, C'est qu'il regrettait. oké, onnan jön a ce qu'il regrettait, cette planète bénie. Nézzük még egyszer. Et pas s'avouer. C'est qu'il regrettait cette planète bénie à cause surtout des 1440 couchers de soleil par 24 heures. Kész. 40 couchers de soleil par 24 heures. Okay. Na, most olvassuk el még egyszer. Hehe.